Neked tanítani egy nagyon-nagyon szép számot. Igen. A Hello Béla vagyok című szám csak Vikinek. Kedves barátnőnknek a kérésére, úgyhogy szia Viki. Hát a szám pedig a következő. Hello, Béla vagyok. Ismételd. Hello, Béla vagyok. Egy gombgyárban dolgozom. Egy gombgyárban dolgozom. Egy gombgyárban dolgozom. A főnököm egyszer azt mondta. A főnököm egyszer azt mondta. Te Béla? Te Béla? Nem dolgozol eleget? Nem dolgozol eleget? Nyomd meg a gombot. Nyomd meg a gombot. A fejeddel. A fejeddel. Még egyszer, nyomjátok el! Nem, a Hello Béla! Béla vagyok! Jó, most tudom azt, hogy Még egyszer! Hello, Béla vagyok! De nem ezt ismételned kell! Ja, jó. Hello, Béla vagyok! Hello, Béla vagyok. Egy gombgyárban dolgozom! Egy gombgyárban dolgozom. Egyszer a főnököm azt mondta! Egyszer a főnököm azt mondta. Te Béla? Te Béla? Nem dolgozol eleget? Nem dolgozol eleget? Nyomd meg a gombot! Nyomd meg a gombot. A fejeddel! A fejeddel. Jó! Most meg fogom tanítani Krisztiánnal a Hello Béla vagyok című már sikerült slágert. Nem fog menni. Azt mondta, hogy direkt nem fogja megtanulni, pedig megfogja. Na figyelj, ismételd utánam, jó? Ismételd utánam, jó. Hello, Béla vagyok. Hello, Béla vagyok. Egy gombgyárban dolgozom. Jaj, de utána ez a ideges. A főnököm egyszer azt mondta. Főnököm egyszer azt mondta. Te Béla? Te Béla, Nem dolgozol eleget? nem dolgozol eleget. Nyomd meg a gombot Nyomd meg a gombot a fejeddel. a fejeddel. És akkor ilyenkor így összekerül. Így jó. Ez nem is így van. Innen most kell fölkeltettem, és legnagyobb örömére vele is megtanítom a Hello Béla vagyok című. Hello, sikerült Béla. slágert. Tehát, Hello, Béla vagyok. Hello, Béla vagyok. Egy gombgyárban dolgozom. Egy gombgyárban dolgozom. Egyszer a főnököm azt mondta. Egyszer a főnököm azt mondta, Te Béla? te Béla, Nem dolgozol eleget? nem dolgozol eleget? Nyomd meg a gombot Nyomd meg a gombot a fejeddel. a fejeddel.